Emberek százmilliói ünneplik, de kevesen értik igazán, mi is valójában a karácsony valódi jelentősége. Tandemadásunk évadzáró epizódjában ezen különleges és meghitt ünnep vallási hátteréről, annak hithű megéléséről és vallástudományi elemzéséről fogunk beszélgetni. A legegyszerűbb kérdés: mindenkinek ugyanaz-e vajon a karácsony üzenete, amit az ünnep szándékoztatik átadni, avagy elveszíti a modern társadalomban a jelentőségét? Vendégem professzor dr. Máté Tóth András, az MTA doktora, vallástudós, az STE vallástudományi tanszék alapítója. Köszöntöm a stúdióban, köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Örömmel jöttem. Mennyire banális azt kérdezni, hogy fontos arról beszélnünk, hogy a karácsonynak valójában mi a jelentése. Annyian beszéltek már erről, mi is valójában beállunk valahol ebbe a tornasorba, de mégis vajon átértékelődik a modern társadalomban a karácsonynak például a vallási szemszögből való megélése, vagy egyáltalán a fogyasztói társadalmi úgymond rátelepedés? Hát egy kérdésben több kérdés, hogy érdemes-e. Én úgy vélem, sőt, még egy kicsit többet is merek mondani, hogy szentül meg vagyok róla győződve, hogy az emberi alapvágyakról és alapértékekről mindenképpen beszélni kell, és újra valahogy egymás emlékezetébe kell idéznünk azt, hogy hát mi végre is vagyunk ezen a világon. És amikor karácsonyt, vagy húsvétot, vagy akár a nagy nemzeti ünnepeket ünnepeljük, akkor valahogy mindig megpendülnek ezek a csellóhúrok, ezek a mélyzöngésű csellóhúrok. Ha elfelejtkezünk ezekről az ünnepekről, és elfelejtkezzünk arról, hogy emlékeztetnünk kell egymást az igazi értékekre, a legmélyebb értékekre, akkor abból nem csak felszínes gondolkodás és felszínes életvezetés történik, hanem a konfliktusainkkal való megküzdési kapacitásunk is alacsonnyá válik, a rezilienciánk, ha szabad ezt a kifejezést használni. És kifejezetten a karácsony, amire most készülünk, az bizonyos értelemben kiemelten alkalmas arra, hogy rákérdezzünk arra, hogy mit is jelent az tulajdonképpen úgy igazából, hogy szeretjük a rokonainkat, hogy szeretjük a gyerekeinket, vagy a szüleinket, hogy így az utcán ismerősöknek oda kurjantunk, hogy boldog karácsonyt, hogy igazából mi van mögött. És azt hiszem, hogy ha a legegyszerűbben fogalmazunk, akkor emögött az a remény és tapasztalat húzódik meg, hogy dacára minden nehézségnek van értelme élni, és van értelme önzetlen módon odafordulni ismerőseinkhez, és azokhoz is, akik adott esetben rémisztőnek tűnnek számunkra. Említette a szeretetet, valakit szeretni, ugye beszélhetünk felebaráti szeretetről, akár szerelemmel érzett szeretetről is. Megkülönbözteti a vallás a szeretet fogalmát, vagy ilyenkor felértékeli valahogy inkább a vallás az ünnepek adtán a szeretet fogalmát? Hát a görög filozófiában, amit aztán utána a kereszténység is átvett, három fajta szeretetet különböztetnek meg. Vannak, akik úgy gondolják, hogy ez egy rangsor, én nem így gondolom, én egymás mellettiségbe gondolkodnék. Az első az az erosz, az erotikus szeretet, ahol felforrósodik a vágy, elhomályosul a tekintet, az talán adott esetben előnyére is válik az embernek, és hát
az élvezetre és az együtt megszerzett élményre koncentrál ez a szeretet. A másik a filia, a baráti szeretet, ahol az összetartás, a különböző nehézségekkel való közös megküzdés, az emlékekre való visszagondolás, közös visszagondolás, és hát az a hozzáállás, hogy tartsuk egymásban a lelket. Itt nagyon belekeveredik az egész hadi kultúra és háborús mitológia, ami a görög filozófiát, még inkább a mitológiát uralja. De van egy harmadik típusú szeretet, amit a görög agapé kifejezéssel jelölünk, és ez az agapé, ez tulajdonképpen az önfeláldozás, az önzetlenség szeretete, az a szeretet, amiben képesek vagyunk megfeledkezni a saját jól felfogott érdekeinktől, és ez az agapé, ez mondjuk így a kereszténységben egy másik dolognak is a kifejezője, az pedig a közösen elköltött étkezés, a lakoma, amelyik a mennyországi lakomát akarja szimbolizálni, ahol egymást látjuk vendégül, ahol Isten vendégei vagyunk, és ahol az asztalnál nem csak a méltók foglalnak helyet, a polgárok, a jól fésültek, a brancsba tartozók, illetve a vér szerinti kötelékbe tartozók, hanem helyet foglalhatnak azok is, akik külső szemlélet szempontjából nem tartoznak oda, mert nincsenek megfelelő ruhába öltözve, mert nem érik el azt a kulturáltsági fokot, vagy nem tartoznak abba a társadalmi kasztba. És ez az agapé az, ami igazából annak a szeretetnek talán a mélysége, vagy tágassága, vagy legvonzóbb ihlete, ami a karácsony ünnepségeiben, ünnepi aktusaiban jelen van, vagy hát jelen lehetne. A modern világban is ebben az úgynevezett fogyasztói társadalomban egyre inkább megfigyelhető az, ahogy a kollektív tudat is talán mondhatjuk úgy ráébred arra, hogy elmegyünk a fogyasztás irányába, nem pedig az élmények, a család és az érzelmek, az érzések megélése irányába, mint hogyha a karácsony valahogy egy ilyen kettősséget élne meg. Egyrészt van a világi megélése, úgymond, ami kimerülhet nagyon sokszor a bármilyen jellegű termékeknek a reklámaival, például amikor várjuk, hogy az a bizonyos italnak a reklámja megjelenjen majd, de ettől függetlenül nyilván van ennek egy vallási, vagy úgynevezett spirituális megélése is. Nagyon eltávolodni látszik ez a kettő, vagy azt vesszük észre, hogy minél több a szenvedés a világban, valahogy a kettő megint összetalálkozik? Úgy elsőre úgy hirtelen felindulásból azt válaszolnám, hogy is. Nézőpont kérdése. Természetesen lehet úgy nézni, ahogy a kérdésben is elhangzott, lehet úgy nézni, hogy karácsonykor mindenki nyüzsög a boltokban, és a kereskedők is hát ünnepet ülnek, mert jön a sok vásárló, és amit nem sikerült eladni 11 hónapon keresztül, azt a decemberi hónapban majd sikerülni fog. És akkor szembeállítani ezzel, szétválasztva azt a bensőségességet, amikor sétálunk a Tiszaparton, amikor nincs olyan nagyon hideg, és közben a csendes éjt hallgatjuk a Spotify-ról a fülünkben. Lehet ezt szétválasztani, és talán adott esetben fontos is különböző módokon felhívni a saját magunk és a többiek figyelmét is, hogy nem csak az anyagi természetű ajándékok léteznek, és hogy igazából mi magunk lehetnénk a legnagyobb ajándék, hogyha saját magunkból, és nem csak a pénzünkből ajándékoznánk. És pont ez az, ami a karácsonynak a
spiritualitása lenne, hogy az ember a többieket megajándékozza az idejével, vagy azzal, amit ő maga barkácsolt, ügyetlenkedett össze. Azonban, ha most azt mondom, hogy ne ilyen szembeállító módban tárgyaljuk ezt, azt azért mondom, mert ha mindannyian látjuk azokat az embereket, anyukákat főleg, nagymamákat, akik ott állnak a játékboltban, és válogatnak, hogy mit is tudnának a kisunokának, vagy a gyereknek vásárolni, és elmennek a maximumig. Nem a racionális anyagi kalkulus vezeti őket, hanem akkor mi? Valahogy igazából mindent próbálnak adni, de mindent nem tudnak adni, ezért adnak egy kicsit többet, mint amennyi pénzük van. Egy kicsit többet, mint amennyit úgy nyugodtan rászánhatnának. Vagy amennyit amúgy is megtennének. Vagy amit amúgy is megtennének. És ez a kicsivel több, szerintem ez utal egy belső hozzáállásra, mondjuk azt lelkületre, mondjuk azt spiritualitásra. Egy gondviselési jelleg is akár? Hát, talán gondviselés is, de én korábban, jóval korábban, mondjuk 20 évvel ezelőtt, akkor nagyon szembeállító módban beszéltem a karácsonyról, és ajándékmentes karácsonyt képzeltem el a megfelelő karácsonynak, ahol semmiféle anyagi vonatkozás nincsen, és a legegyszerűbb étkezés karácsonyát képzeltem el, hogy a háziasszonyok ne lógónyelvvel omoljanak hullafáradtan oda a fa alá. Most már irgalmasabb vagyok ez ügyben, azt hiszem, megértőbb lettem. Hogyan hozhatná, vagy mit mondaná egyébként a vallástudós, a teológus azzal kapcsolatban, amit a nem hívő emberek gondolhatnak például arról, amelyről nagyon sok dal is szól, hogy a karácsony, Jézus születése, Jézusnak a megérkezése, és egyben minden olyan történetek, amelyeket egyrészt a Bibliából is, másrészt pedig akár különböző karácsonyi dalokból is megismerhet az ember. Talán a kérdésnek az is az érdekessége, hogy úgy is énekli a nem hívő ember ezeket a dalokat átéléssel, hogy közben nem biztos, hogy egy egyházi kórusban ugyanúgy énekelné ezt. Igen. Hát aki tudja, hogy miket szoktam tanítani a vallástudományban, azok jól tudják, hogy az egyik kedvenc előadásom az ateizmusról szól, amit talán a legnagyobb lelkesedéssel és odaadással tudok tartani, aminek több oka is van. Az egyik személyes oka az, hogy az ateizmusról és az ateistákról én két mélyen hívő, elkötelezett pap filozófustól tanultam a legtöbbet, boldogan mondom a nevüket is, Nyíri Tamástól és Turai Alfrédtől. És ők tanították meg azt, hogy a keresztény gondolkodás számára milyen hihetetlen sok inspirációt jelentett az ateizmus felvetés, az ateizmusok, a különböző ateizmusok felvetései. Úgyhogy ezért nagy örömmel tudok beszélni arról, hogy vajon milyen lehet a nem hívők karácsonya. Persze nem mindenki ateista, aki nem hívő. Tomás Halik, cseh, szintén pap, filozófus, szociológus szokta félig humorosan, félig komolyan mondani, hogy igazából nem ateisták a csehek, hanem apateisták. Az azt jelenti, hogy sok mindennel kapcsolatban, amit a kereszténységről, illetve az egyházaktól hallottak, azzal kapcsolatban már apátiásak, mert elvesztették az érdeklődésüket, de hogyha valaki valami eredeti dolgot mond számukra, vagy valami olyant mond, aminek a tiszta racionalitás számára is inspiráló ereje van, akkor nem fordulnak el. Tehát arra vevők, hogy így egyszerűen fogalmazzak. Nos, hosszú bevezető után azt mondhatom, hogy a karácsony is olyan ünnep, amely alapvetően a lehető leginkább emberi ünnep, és bizonyos értelemben kiegészítőleg
vallási ünnep. Mert az, hogy a gyerekeket megajándékozzuk, azt, hogy a családdal valami kis minifesztivált ülünk, azt, hogy különböző szülőktől, nagyszülőktől, dédszülőktől örökölt rituálékat elvégzünk, a fa állítása, földdíszítése, és így tovább. Adott esetben az is, hogy elmegyünk szép hóesés, de jó lenne, ha hóesés lenne, szép hóesés, elmegyünk az éjféli misére, ami teljesen mindegy tulajdonképpen, hogy mi történik ott benne a templomban, akkor is kicsit már pityókásan elmegyünk oda, odafele nagyokat nevetünk, ott egy kicsit elgondolkodunk, mégis úgy érezzük, hogy hát azért nem csak a pénz van, nem csak az erőszak van más is, kicsit talán egy könnyed cseppet is eldörzsölünk, és aztán utána hazamegyünk. Tehát, hogy ezek nagyon emberi gesztusok, és nagyon mély emberi igények is. És a vallástudomány azt mondja, hogy a vallások érzékenyek ezekre a mély emberi igényekre, érzékenyek ezekre a rítusokra, és hozzáteszik a speciális vallási hagyománynak a narratíváit. És hogy úgy mondjam, ezekben a nagyon emberi dolgokhoz hozzákeverik a nagyon isteni dolgokat. És a kereszténység pont karácsonykor azt ünnepli, hogy a nagyon emberi dolgok, meg a nagyon isteni dolgok nem csak, hogy egymáshoz illenek, távol vannak egymástól, de egymáshoz illenek, hanem közel vannak egymáshoz, és maga a megtestesülés, hogy az Isten fia megtestesült, az Isten emberré lett, az pedig azt mutatja, hogy az Isten föladta a távolságtartás mentalitását az emberek vonatkozásában, és emberré lett, beállt a sorba, beállt a porba, és aztán beállt a börtönbe, és beállt a halálos ítéletbe is. Ez szerint akkor elmondható, hogy nem fizikai jelenségek találkozásáról beszélünk itt, tehát nem fizikai dimenziók találkozása, hanem az emberekben történik meg valójában. Ugye, ahogy szokták mondani, hogy magunkba szállunk, és a vallás dimenziója egyrészt, a vallásosság dimenziója valamilyen szinten leképződik úgymond minden emberben, vegyítve ezt bármilyen családi rituálékkal, szokásokkal, és talán egy összekötő kapocs az emlékek lehet ilyenkor. Az emlékek is lehet összekötő kapocs, de az az alapélmény is lehet összekötő kapocs az emberi és a vallási dimenzió között, vagy a fizikai, biológiai és a lelki, spirituális dimenzió között. Az az alapélmény, amit ünnepekkor, hát ha jól sikerül az ünnep, sajnos sokszor nem sikerül jól, de ha jól sikerül az ünnep, akkor az ember azt éli át, hogy itt mégiscsak valahogy valami többről van szó. És ezt a többletet, ezt természetesen mondjuk a pszichológia segítségével meg lehet magyarázni, de hát nem azért jövünk össze, hanem azért jövünk össze, mert vágyunk is erre a többletre. És ez mélyen emberi dolog, és egyben azt is lehet mondani, hogy hát igen, valahogy ez a vallásnak a gyújtópontja, hogy a közvetlenül hozzáférhető világgal való találkozás révén találkozunk, vagy nyitottá válunk, vagy megnyílunk a közvetlenül nem hozzáférhető valóság felé. Hamarosan ki fogunk majd arra is térni, hogy milyen ősibb időpontokkal vagy hagyományokkal kapcsolatos lehet még például a karácsony. Említsük meg például a napi egyenlőséget, a napfordulót, de szerintem erre térjünk majd ki a reklám után. Úgyhogy köszönöm szépen az eddigi válaszait. Szívesen. És a kedves nézőknek is üzenem, ne menjenek sehová. Most egy rövid reklámra megyünk, de már is visszatérünk. Ugye a Jack-o'-lantern, ugye így nevezik angolul magát ezt a töklámpát. Érdekes lehet, aki úgy mondjuk szeret olvasni, mert egy tényleg kivételes emberi pálya, és pályafutás, meg tanmese a kitartásról. Tehát... Ezek a hírek eddig is velünk voltak, vagy ehhez hasonló megfigyelések és álhírek. Valójában nincs ok nagyobb ufólásra, mint egyébként.
Melyik a kettő közül a nehezebb, az embert tanítani, vagy a kutyát tanítani? Hát az embert, nyilván az embert, mert mi sokkal árnyaltabbak vagyunk. A kutyára azt szoktam mondani, hogy nála vagy fekete, vagy fehér valami. Azért a kutya intelligenciája 3-4 éves gyermekéhez hasonló. Sokan azon a véleményen vannak, és talán én is hajlok e felé, hogy ezt osszam, hogy például a gyerekeknek az első 3 életévükben mozgóképpel nem is nagyon kellene, hogy találkozzanak. Azt gondolom, hogy minden gyermeket, attól függetlenül, hogy sajátos nevelési igényű vagy nem, egyénileg kellene differenciálni, amit a tananyagok és különböző törvényi hozások nem nagyon engednek meg. Úgyhogy ilyen szempontból a versek olvasása, a verstanulás, versmondás terápiás értékkel is bírhat, és tényleg nagyon sokszor segíthet nehéz helyzetekben. Ha megkapja azt a tervezőt, hogy ezt a házat kell felépíteni, egy funkcionális analfabéta, hogy fogja felépíteni ezt a házat? Mint a következőre behozott, tehát Attila szívesen állít valótlan dolgokat itt rendszeresen, de a következőre behozom. A múltban a csőcseréket azt mindig a szélső jobb adta. A mindiget, ezt nyilván a rendszerváltás óta értem én. Annál visszább Korponyi Ernő kollégán kívül azt emlékezete senkinek nem ér a kötődésem, tehát szerintem ott a sikernek a receptjét azt valahol német Szilárd konyhájába, a madárteljes pacal környékén kell megtalálni. Hát szerintem ez kétirányú dolog, lehet, hogy már hamarabb kellett volna. Nagyon sok termék még olcsóbb lett, mint ástopp alatt. De ne legyenek tévképzeteink ez sehol. Tehát, hogy se Magyarországon, se Németországban, se Franciaországban, se Amerikában. Nehéz elhinni, amit mondanak, mert a valóságot nem tükrözi. A reklám előtti percekben már beszélgettünk a karácsony spirituális szempontból történő fontosságáról, de ígértem azt is a reklám előtti percekben, hogy kitérünk ennél talán ősibb ünnepekkel való kapcsolatra is. Említettem, hogy vendégem a stúdióban dr. Máté Tóth András, és akkor szegezném is önnek a következő kérdést, hogy van-e bármilyen jellegű kapcsolat, ami észrevehető például egy ilyen ősi gyökerekre visszavezethető ünnepre, vagy pedig időpontra, mint például a napforduló. Van-e bármilyen kapcsolat például a karácsony ünnepe, vagy annak bármilyen üzenete, akár a megváltóáj megszületése és a napfordulók között? Hát olyan értelemben talán lehet mondani, hogy van köze, hogy érdekes módon ezek a nagy ünnepek nem csak a kereszténységen belül valahogy kapcsolódnak kozmikus jelenségekhez. Tehát valahogy az a feltételezés, hogy az emberiség, hogy úgy mondjam, mindig is, bár ez a legveszélyesebb kijelentés, de mégis, hogy valahogy mindig is kicsiben itt a Földön, hát ez a Föld egy pici bolygó, és hát lakunk rajta néhányan, de kicsiben is, egy emberi viszonyok között valahogy a kozmikus ritmusokra érzékeny volt. És hát nyilván ezt aztán sokféleképpen lehet magyarázni, nem csak a filozófiában, nem csak a vallásban, hanem a természettudományban is, a légköri változások, STB, időjárás, az idő telte, a visszatérő változások, a pusztulás és az újra megindulás a természetben, ezek a körkörös folyamatok, tehát sok mindenre lehetne itt utalni. De amit igazán szerintem fontos kiemelni az az, hogy a karácsony az egy várakozás, a karácsonyt megelőzi egy várakozás, mondjuk így a keresztény felfogás szerint, ugyanígy a Hanukát is megelőzi egy várakozás, és az, amire a várakozás vonatkozik, az valami olyan egyetemes és kiemelkedő jelentőségű esemény, ami az ember számára, hogy úgy mondjam, akkor is fontos, hogyha egyébként nem kapcsolódik semmelyik vallási hagyományhoz. Most itt egy példát szeretnék csak mondani, az a fenyő,
fenyőfa példája, ugye tudjuk jól, hogy hát a fenyőfa az nem az egész világon eszköze a karácsony ünneplésének, ez egy európai dolog, egy germán dolog, de aztán ennek révén, hogy fenyőfát állítunk, ennek révén azért bizonyos értelemben az egész világon, de legalábbis a kereszténység által többé-kevésbé befolyásolt világon, hát állítanak karácsonyfát ott is, ahol egyébként mondjuk Haitin egyébként hőség van. Miért fenyőfa? Hát azért fenyőfa, mert a fenyőfa örökzöld. Örökzöld. És most, ha az ember, aki tudja, hogy megszületett, mert mondták neki, megérzi is, de aztán azt is tudja, hogy nem fog örökké élni, az valahogy az örökzöld fenyő láttán valahogy arra gondolhat, hogy talán az élet az mégiscsak örök. Aztán, hogy ezt most úgy értjük, hogy mindig lesz élet, nem az én személyes életem, hanem mindig lesznek élők, vagy úgy értjük, ahogy a kereszténység mondja, hogy az emberi élet, az egyén élet az egy örök élet, aminek van egy ilyen földi szakasza, de egyébként az egész Istenben zajlik, és ahogy Istennek nincs vége, a saját emberi életnek sincs vége, vagy másképpen is lehet aztán érteni, a körkörös újra és újra örök visszatérések mítoszai révén is lehet érteni, sokféleképpen lehet érteni, de mégis az, amit az előbb is próbáltam mondani, hogy az, amit az ember a közvetlenül tapasztalhat az érzékszervei révén, az a valóságnak csak egy dimenziója, de a valóságnak van egy másik dimenziója is, amit az ember csak közvetetten tapasztal. Szükségesek ezek a közvetlen tapasztalatok, például az örökzöld fenyőnek a látványa, de ezek egy olyan dimenzióra viszik át az embert valahogy, ami, és itt jön egy plusz, ami igazából a hívő emberek, a tényleg hívő emberek számára fontosabbak is, mint a közvetlenül tapasztalt dimenzió. Most egy példát szeretnék mondani. Úgy alakult az életem, a fiatalságom, hogy viszonylag sok becsületes börtönviselt pappal és laikussal, civillel tudtam megismerkedni, jó barátságba is keveredni, akik annak idején, az 50-es, 60-as években azért, mert önzetlenül nem a kommunista eszmék mentén ifjúsági munkát végeztek, zug hittanokat és kisközösségi találkozókat tartottak, és ezért őket lecsukták rövidebb, hosszabb időre. Na most ezek az emberek ott a börtönben nem rendelkeztek szinte semmivel se, semmilyen eszközzel, hogy megünnepeljék az ünnepeket, például a karácsonyt se. De mégis a legkreatívabb módon valamit mindig kitaláltak, hogy abból a nagyon kevésből, akár a cellának a földjén, a téglából kikapart kis vájattal, akár a becsempészet mazsolából kisajtolt egyetlen egy szőlő nedv cseppecskével, hogy mégis a közvetlen hozzáférhető világban az érzékszervek számára mégis megjelenítsenek valamit, amitől az a biztos hit megerősödött bennük, hogy az összetartásuk, a hűségük, a gerincük megóvása az többet ér, az jelentősebb, mint engedményeket kapni a börtönben, vagy esetleg elárulni valakit, és ennek alapján kijutni aztán korábban, és itt tovább, és itt tovább. Tehát ez a vallási tudat, ez a többlet, ez a másik dimenzió, ennek az ereje erősebb, mint a materiális dimenzió. És ez tulajdonképpen bizonyos értelemben a vallásnak, vagy a legtöbb nagy vallási hagyománynak talán ez az egyik közös lényege. Egyfajta reményleképződésnek is éreztem azt, hogy itt például, ahogy a mazsoláról beszélt, igen. Tehát, hogy egy aprócska szem mégis hihetetlen nagy reményeket fűzhet hozzá az ember egy másfajta megélés miatt. Igen, mert ugye a karácsonynak, most egy icipicit a teológiába, vagy a keresztény gondolkodásba beleugrunk, a karácsonynak a fényét igazából a húsvét adja meg,
tehát a kereszténység egész ünnepköre az húsvétcentrikus ünnepkor, az a kiemelkedő hegycsúcs, ahonnan végignézünk a keresztény gondolkodásnak a gyönyörű tájain, és akkor meglátjuk ott a karácsonyt, vagy a pünkösdöt, vagy a szentek életét, vagy Jézus életét, vagy a tanításait. És ilyen értelemben, tehát amikor karácsonykor a kereszténység ünnepli a megtestesülést, akkor azt ünnepli, hogy valóban olyan közel jött az Isten, valóban az Isten jött olyan közel az emberhez, és ez az az Isten, aki az életét odaadta az emberiségért, mint megváltó, és aki ezzel a tanítását olyan mértékben hitelesítette, hogy arra nyugodtan rá lehet tenni egy egész életet, az ember nem bánja meg. A megváltást és ugye a mennybe menetelt, az főként a húsvéttal szokták összekötni, Krisztus mennybe menetelét. Ettől függetlenül a remény és ugye a születés és annak minden azzal tartozó, vagy ahhoz tartozó élmény, az valójában ugye úgy valamilyen szinten a karácsonyhoz kapcsolódik. Igen. Elmondható akkor az, hogy valójában a remény az, ami körbefonja így valójában ezt az ünnepi kört? Ugye, ahogy említette ön is ezt a keresztény ünnepi kört, vagy a reménynek különböző dimenzió? Hát lehet mindenképpen mondani, hiszen a nagy reménye az emberiségnek az, hogy valaki egyszer csak megváltja, és ugye a karácsonyt, meg az egész kereszténységet a zsidó hagyományokból lehet csak megérteni, vagy legelső sorban onnan lehet megérteni, és a zsidó messiás várás az összekapcsolódik a keresztény messiás várással, és amikor karácsonyt ünneplünk, akkor azt ünnepeljük, hogy a messiás született, nem akárki született, hanem a messiás született. De ehhez valamit hozzá kell mindenképpen tenni, az pedig az, hogy ha megnézzük azt a történetet, amit egyébként egyáltalán nem az összes evangélium, de mondjuk a Lukács evangélium nagyon szépen leír ezt az egész születés, és Betlehem, és pásztorok, és 3 királyok, és csillag, tudjuk miről van szó, meg Heródes. Azért azt nagyon látni kell, hogy miközben adott esetben az ember otthon a gyerekeivel, vagy unokáival, vagy itt a városban is a dóm előtt a karácsonyból csak a szépet, a bájosat, a szívet melengetőt mutatjuk meg, na de ez egy kis optikai csalódás, mert a karácsonynak nem az a lényege, vagy nem az a centruma, hogy itt most békés idillben Mária, József, Kis Jézus, pásztorok, bölcsek és a házi állatok ott békében vannak, fölöttük ragyog a csillag, hanem azért itt arról van szó, hogy eleve menekülni kellett. Halálra keresik ezt a gyereket. Ahhoz, hogy biztos a gyereket is megöljék, számos kisgyereket megölnek, hogy menekülni kell. Vagyis tehát, hogy miközben ezt az idillt vágyjuk, aközben a tudomásunk kell, hogy legyen arról, hogy a világban nem idillik a viszonyok. Tehát amikor Ukrajnában háború van, akkor karácsonykor még jobban tudunk karácsonyt ünnepelni, mert hogy úgy mondjam, nem csak a szépség és a babaillat, hanem a gyilkosság, a fájdalom, az embervér is ott van az egészben. És ez a kereszténység vonatkozásában, ez nagyon lényeges, hogy a kereszténység nem olyan vallás, ami el akarja felejtetni az emberrel azt, hogy igenis van szenvedés, és azt, hogy a szenvedésben mutatkozik meg az, hogy ki kicsoda, és hogy a szenvedésben mutatta meg az Isten is, hogy kicsoda az Isten. Úgyhogy tehát ilyen értelemben lényeges az, hogy miközben reményről beszélünk, akközben tudjuk, hogy na ez az a világ, ez az a rettenetes, drámai világ, amiben az Isten belelépett a megtestesülés révén, és amiben a keresztényeknek lehetőleg úgy kell alakítaniuk az életüket, hogy ebben a világban tudjanak, hogy úgy mondjam, a reménynek a tanúságtevői vagy hírnökei lenni. Egyfajta felszabadulásként, felszabadításként hathat akár idén is
a karácsony ez szerint? Tehát, hogy van egy olyan érzésem, mint hogy egy olyan analógiában beszélnék, hogy minél ideálisabb a társadalom, minél jobb és problémamentesebb, annál úgymond, ha szabad ilyen profán módon fogalmazok, szürkébb talán egy kicsit a karácsonynak bizonyos szegmensei, és csak egy olyan úgymond ünnepecske, ha lehet így fogalmazni. Nyilván ez egy teljesen szubjektív dolog, de ettől függetlenül akkor mondhatjuk azt, hogy minél kevésbé ideálisan alakul az emberiség sorsa, annál inkább ilyen feloldozásként gondolhatunk vajon erre? Ez egy nagyon, nagyon tetszetős elméleti felvetés. Én egyetlen olyan történelmi korszakra se tudok gondolni, beleértve az elmúlt éveket is, akár Magyarországon, akár Kelet-Közép-Európában, vagy akár a világon, ahol egy picit is úgy lehetne látni, hogy mivel minden olyan jól megy, ezért elhalványulna a karácsonynak a jelentősége. Éppen egy kicsit én ellenkező tendenciát látok, hogy a világ, az egész világ sorsa is, és a mi világunk sorsa is itt ebben a régióban, az inkább egyre sötétül. És most nem akarok egyáltalán rászűkülni, talán szinte említése sem méltó, hogy Magyarországon mondjuk milyen a politikai helyzet, hogy az nem egy vidám politikai helyzet. Ez eltörpül ez a politikai viaskodás vagy kakaskodás azokhoz a problémákhoz képest, amiben a világ valahogy belenavigálta magát, hogy sok minden, ami korábban, vagy bizonyos értelemben máig, vagy tegnapig még evidencia volt, hogy mondjuk nem lehet egy szuverén egy szuverén államot megtámadni, most kiderült, hogy mégiscsak lehet, és hogy bizonyos diplomáciai műveleteket nem lehet elvégezni, kiderül, hogy mégis lehet, hogy bizonyos szintnél nem lehet alább menni a társadalmi kommunikációban, kiderül, hogy mégis lehet, szóval egy csomó minden olyan, amivel kicsit kapaszkodtunk korábban, hogy na ezt már elrendeztük 45 utántól kezdve, vagy 90 utántól kezdve, kiderült, hogy idézőjelben semmi nincs elrendezve, igazából szinte minden dől. Úgyhogy tehát azt hiszem, hogy a karácsonynak a jelentősége nevezetesen is az, hogy a legfontosabb a szeretet, és igazából minden konfliktust valahogy a szeretet racionális és egzisztenciális eszközeivel kellene megoldani, ez most sikoltva kiállt. Feltehető akkor az utolsó kérdés, talán itt a műsorunk utolsó percében érdemes lenne erről egy kicsit beszélgessünk, hogy vonatkoztassunk el a politikától olyan tekintetben, hogy karácsonykor rendkívül jellemző az, hogy a karácsonyi vacsora közben igenis feljön, akár néha családokat szétszakító módon a politika, legyen az világi, vagy pedig belpolitikai kérdések, ezen kívül pedig olyan világnézeti kérdések, legyen szó a szexualitásról, a gazdasági helyzetről, bármiről, amik igenis úgymond ilyen faékeket vernek be, mondok ilyet például apa és fia közé, anya és lánya közé, szülő és nagyszülő közé, és lehetne ezt nyilván még sorolni. Mit mond mégis arra a teológus, és hogy ilyenkor, amikor ezt kérdezem, akkor most jelenleg önhöz fordulok, mit mond a teológus arra, mi az, ami vajon karácsonykor előrébb viszi úgymond az emberiséget? Mik lehetnek vajon azok a kérdések? Vagy mi lehet például az a vallási megélés és azzal kapcsolatos beszélgetések is, amiktől talán, és nem azt mondom, hogy jobban érezzük magunkat az ünnepek alatt, hanem az, hogy nyilván kollektíven építhetjük úgymond a társadalmat, meg hát nyilván saját családi környezetünket is. Hát szerencsére nagyon kevés idő van hátra a műsorból, úgyhogy mondhatom azt, hogy én tudnék válaszolni, de sajnos a műsoridő rövidsége megakadályoz a válaszban. De az egy dolgot mégis szeretnék mondani, és remélem nem fog banálisan hangzani. Azok a konfliktusok, amik közöttünk vannak, hétköznapi emberek között, felsorolt a politikai, gazdasági, világnézeti, STB konfliktusok, saját család múltjából fakadó elrendezetlenség konfliktusai, hogy ezek mind-mind jelen vannak, és kár lenne úgy csinálni, mintha nem lennének jelen. Azonban mégis talán a karácsony, ez az egész témakör, meg mégiscsak egy kisbaba
akit ünnepelünk, hogy talán lehet azt mondani magunknak, hogy nagyobb dolog van itt annál, mint amik miatt mi öljük egymást. Nem csak ilyen materiális kis apró cseprő ügyekről. Igen. Szóval miközben persze tudjuk jól, és nem is akarjuk senkitől elvenni a jogot, hogy ezen vagy azon föl legyen háborodva, meg legyen sértődve, sziszegjen a gyűlölettől, igen, de most éppen, most ugye megy a sajtóban a szöveg arról, hogy tűzszünet. Hát ugye, hogy lesz-e tűzszünet Ukrajnában, hát nem tudom, hogy lesz-e, tartok tőle, hogy nem lesz, de hogy a családokban a karácsonyi vacsorán 24-én este, vagy 25-én, hogy akkor lehetne esetleg egy tűzszünetet meghirdetni, csak azért, mert mégis egy csecsemő ott van, és hát a csecsemő mellett hát csak nem ölhetjük egymást. És nyilván várja az is, hogy ott legyen vele az anyja, és az apja is. Igen. Talán legyen ez az úgynevezett záró gondolata ennek a beszélgetésnek. Nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat, mégpedig úgy, hogy a színfalak mögött még beszélgettünk arról, hogy talán a 2024-es évet vallástudományi témával kezdhettük január környékén, és a 2024-es évet is vallástudományi témával zárjuk. Köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat, és kellemes ünnepeket kívánok önnek. Én is köszönöm, hogy jöhettem, örömmel voltam itt. És a kedves nézőknek is köszönöm szépen, hogy idei utolsó tandemadásunkban is velünk tartottak. Kellemes ünnepeket és boldog új évet kíván az Egyetem TV stábja. Tartsanak velünk következő adásainkban is, a 2025-ös évben is. Viszontlátásra!